Na, szevasztok srácok, üdv a csatornán, Keeper vagyok, amint látjátok, egy kis Morrowindet hoztam nektek, ami szerintem még mindig a mai napig a legjobb RPG, ami létezik. Úgy mondom ezt, hogy már azért a Skyrim az kezdi megütni a színvonalat, ugye ez az a Morrowind ugye az Elder Scrolls sorozatnak a harmadik része, ezután jött ugye az Oblivion, ami szerintem nem ütötte meg a színvonalat, ezt az Elder Scrolls sorozat színvonalat, a Morrowind semmilyen körülmények között. Grafikában talán még igen, de összetettségében nagyon-nagyon alulmúlta a Morrowindet, hisz szerintem egy ilyen provinciája a Morrowindnek nagyobb és összetettebb, mint az egész Oblivionban szereplő térkép. A Skyrim az már kezdte megütni, sőt azt már mondhatjuk, hogy lehet egy lapon említeni a Morrowindet. Talán a Morrowind még mindig nagyobb, még mindig összetettebb, még mindig szertágazóbb, mint például a Skyrim. Eszméletlen sok minden van Morrowindben. Hónapokat el tudsz játszani úgy vele, hogy még a főszálat se csinálod meg. És tényleg hatalmas. A Morrowind világa, szerintem Morrowind világában vagy háromszor elfér a Skyrim világa, arról nem is beszélve, hogy te sokkal összetettebb tényleg. És hát az Oblivionról meg ne is inkább ne ejtsünk. Szóval úgy gondoltam, hogy itt retro csatorna, mivel ugye van a retro csatorna, akkor kezdjük el ezt az RPG játékot. Én nem tudom, igazából gondolkoztam rajta, hogy a főcsatornán fogok játszani Morrowindet, mivel ez szerintem még mai napig nagyon jó játék, főleg úgy, hogy kiadtak a játékhoz egy ilyen grafikai javító csomagot, amiben rengeteg javítás van, így össze van foglalva. A leírásba odarakom a linkjét, hogy honnan tudjátok leszedni, hogyha esetleg valaki Morrowindet akar nagyon brutál jó grafikán játszani, és azért nagyon brutál jó grafika, ez olyan szinten nagyon brutál jó grafika, hogy sajnos iszonyatosan nagy gép kell hozzá, még az én gépemén is azért beretszenik ezen a grafikán, kipróbáltam, működik, nagyon frankó, nagyon szép, komolyan az egész játék, teljesen újra van dolgozva, textúrák, az épületek, nagyon minden szinte újra van dolgozva, úgyhogy igaz hogy retro csatorna, de gondoltam, akkor csinálunk egy ilyet, hogy azért kicsit feldobom a grafikát ezzel. Na, az a helyzet ugye, hogy magyarosítást nem raktam fel, megpróbáltam, hogy háromszor felrakni ezt a grafikai patchet, meg a magyarosítást egyszerre, elvileg valahogy működik, nekem nem sikerült megoldani, annyira nem is számít, de úgyhogy magyarosítás nélkül fogunk játszani. Viszont, igen, kezdjünk bele, ugye az az alap dolog itt a játékban, hogy valami hajóval érkezünk meg Morrowind világába, és rabok vagyunk, és úgy engednek el minket, egy kicsit ugye, mint hogyha a Skyrimről beszélnénk, meg ugye Oblivionban is pont, hogy rabok voltunk, és elengednek minket. Ez úgy látszik, ez ilyen visszatérő momentum itt az Elder Scrolls sorozatban. Üssük be a nevünket, ugye azt kéri, és akkor oké, nyomjuk az okéra. Ja, egy hajó gyomrába vagyunk, és itt még annyira nem látszik a grafika változása. Itt annyiba nyilvánul meg, hogyha megfigyelitek, hogy ahova néztek, az éles. Gyakorlatilag van egy ilyen fókusz dolog. Na, menjünk. Oké. Igen, azt mondja, hogy nézelődhetünk ezzel, azzal, jól van. Közben, hogyha esetleg találunk valamit, akkor lopunk ezerre, gyerekek. Ja, még nem tudunk lopni. Aha, itt van egyébként, hogy tájra ránézel, akkor ugye kiírja kapásból a súlyát, meg az értékét. Elmegy annyira bonyolult különben ott egy chest. Nincs még semmi. Nem annyira bonyolult most az angolsága ennek a játéknak. Azért rengeteg könyv van, meg minden teljes mértékben. Mi ez a hang? Szerintem a hajónak a hangja, remélem, hogy normálisan hallatok. Igen, menjünk fel, azt írja, és space-el tudjuk kinyitani, jó? És akkor itt van az első város, ahova érkeztünk. És nem tudom, aki ismeri Morrowindet, az már most látja, hogy azért eszméletlen brutális a közönség, nagyon jól néz ki az egész játék. A víz az már, az nagyon szép, és minden tök jó. És itt tudom talán megmutatni a fókusz távolság érzékelés témát. Nézzétek, ha ránézek én erre a dologra, akkor a háttérben a fák azok ilyen nagyon homályok. Hogyha oda nézzük, akkor meg a közelben lévő tárgyak homályok, és ez szerintem marha jó. Ez nagyon jól néz ki. Itt egy emberke. Gárd. Látni, hogy ott van növényzet, rengeteg növény van, tehát így
Már az is, és a kötélre alá nézzük, látjátok? És háttérben egy homályos. Nagyon szuper, jól néz ki a játék. Hát jobban néz ki, mint eredetiben különben most már elég elavult. Még azért így szerintem elmegy ezzel a grafikai módosítással. Sajnos FPS vesztesünk van, lehet, hogy egy kicsit vissza fogom venni ezt a grafikai módot is lehet állítani, hogy milyen jól fusson. Gondoltam itt az első részben így a maxra kihozom. Na, az a lényeg, hogy akkor ki kell választanunk. Ugye gyakorlatilag úgy generáljuk meg a karakterünket, mint a Skyrimbe, hogy ugye megkérdezték a nevünket. Felébredtünk, megkérdezték a nevünket, itt adtuk meg a nevünket, most meg gyakorlatilag, hogy besoroljanak minket ide, hogy felvegyék az adatainkat, meg kell mondani, hogy honnan jöttünk, meg ilyesmi. Hát ugye ugyanazok a kasztok vagy részek vannak, jobban mondva, fajok, amik vannak a Skyrimben is, tehát annyira bonyolult. Nekem a Redguard az nagyon-nagyon bírtam régebben. És minden karakternek van egy bizonyos képessége, egy skillje, amit el tud nyomni minden egyes fajnak. Például a Redguardnak van egy adrenalin rush-a, hogyha ezt elnyomom, azt hiszem, hogy ezt naponta egyszer tudom eltolni, akkor így nagyon megnövekednek a képességei. De nézzük meg az összeset, jó gyorsan. Aha. Ő azt hiszem, hogy ő tud lélegezni a víz alatt 120 másodpercig. Saját magára hat. Na, ezeket általában naponta egyszer lehet elhasználni ezeket a képességeket. Breton. Ez azt hiszem, hogy ez ilyen tipikus ilyen... aha. 60 szekre egy shieldet tud magára rakni. Dark Elf, mit tud? Fire resistje van 75%. És ez lehet, hogy vannak ilyen konstans hatásúak. Igen, ez például ennek konstans, tehát folyamatos hatás. Resist Fire-ja van 75%-ra. High Elf. Hát ennek jó sok izéje van. De az a gond, hogy egy Magic bónusz. Hát én nem varázslós témával akarok lenni, ez ő mit tud. Demoralizálja a targetet. Hát 100 font. Ezeket nem pontosan tudom, hogy vannak. Nord. Frost Damage 25 pont érintésre. Aha, én lehet, hogy a Redguardot fogom választani. Az Ork az mit tud? Berserket tud. Aha, növekedik egy csomó minden. Viszont az agility-je az csökken 100 pontot. Hát legyünk Redguardok, és akkor az Adrenaline Rush az eléggé használható. És akkor válasszunk ugye nemet. Nem nők leszünk, férfiak leszünk. Face-t, válasszunk valami face-t. Hát olyan túl sok lehetőségünk itt még nincs, ugye? Az... Hát nem tudom milyenek legyünk. Ó, a csókos szájon értétek, hol volt az előbb? Fú, ide csúnya vagy. Ez még egész jó, nem? Ez még egész jó, annyira nem is látjuk magunkat, akkor hajat is kéne választani. Mondjuk valószínűleg sisakba fogunk flangálni. Hát nem tudom, gyerekek. Legyünk kopaszok, nem? Vagy pedig ezek legyünk? Ecset-haj nincs. Ez jó lesz. Na, ez jó. Ez ilyen focista. Mint valami brazil focista, úgy néz ki. Oké, jó. Igen. És igen, skill bónuszokat kap. Minden egyes faj skill bónuszokat kap. Például ő hosszú kardra kap. Meg medium armor, meg mit tudom én, ezekre kap. Látjátok itt például az ork ezekre kap. Skill bónuszokat Wood Elf az erre kap. Snakingre, meg lövészetre. És ja, azért szoktam én a Redguard, azt szeretem ezt a hosszú kardot mindenképp, meg amúgy is elég jó skill bónuszokat kap. Na jó, oké, mehetünk most meg vissza hát nem, csak a hajam tűnt el. Jó, ilyenek leszünk, oké, és akkor mehetünk tovább, oké. Bocsász, itt egy kicsit el vagyok. Szeretek meggenerálni jó karaktereket, mondjuk olyan túl sok választás nincs. És azért szeretem Morrowindet, mert igazából mindenkiből lehet minden. Egy elfből is lehet pallossal harcoló emberke, meg egy orkból is lehet varázsló.
Gyakorlatilag amit használsz, az fejlődik. Úgyhogy ez nagyon jó benne. Na gyerekek, akkor ő, és nagyon jól néz ki egyébként, teljesen más az egész hatása a játéknak ezzel a pakkal. Nem olyan régen felraktam én az eredetit, kipróbáltam úgyis, hogy tudjam mi a különbség. Igen, és itt folytatjuk mindjárt a karaktergenerálásukat, csak én csinálok egy kis trükköt, ezt nézzétek, ezt megfogják. Aki nem tudom, hogy ezt nem eljavították, figyeljétek, hogyha én ezt ellopom. És nem engedi ellopni. Úgy gyerekek, nem engedi ellopni, na várjatok, beszéljünk az emberkével. És itt fogjunk kiválasztani gyakorlatilag a csillagjegyünket talán. Igen, és ugye lehet úgy, hogy kérdésekre válaszolsz, generálsz egy klasszot gyakorlatilag, vagy az info, és akkor vagy pedig beállítasz magadnak egy olyan klasszt, amit akarsz. Hát én lehet, hogy azt fogom beállítani magamnak, egy olyan klasszt, amit én akarok. Gyakorlatilag nem tudom, hogy más játékokban van egy ilyen, tudsz csinálni egy olyan klasszt, ami csak rád vonatkozik. Például beütött, hogy mit tudom én, hentes. És akkor csinálhatsz egy hentes klasszt. És akkor te választod ki a fő képességeidet. Na, mondjuk milyen legyen az alap stílusa ő neki? Magic, lopakodó vagy combat? Hát combat lesz. Mik legyenek a favorit képességei? Erő, az legyen. Az nem kell, intelligencia nem kell. Ez dodge, aha. Speed. Aha, ez az izét jelenti, hogy mennyi heal pontunk van például. Personality az beszélgetés, szerencse luck az meg egy ilyen... Hát nekem az erő az megvan már ugye. Agility az jó lenne. Ez az endurance ez nagyon jó. Oké. Ugye megvannak az alap jegyei a karakterünknek. És akkor ezután jön hogy milyen skillek legyenek a fő skilljei, és a fő skilljeire azt hiszem bónuszt kap, ahogy fejlődik. Na, combat skillek, armored, medium armor, heavy armor, blunt, a long blade, szerintem a long blade-et fogom választani, és abban benne van a long blade-be az egykezes kardok is, meg a kétkezes kardok is. Long blade, ez jó lenne. Heavy armor. Heavy armor az mindenképp. Heavy armor az legyen. Medium armor nem érdekel. Heavy armorba fogok futkozni, mindenképp ilyen deadra cuccba akarok. Az atlétika is nagyon jó. A long blade, az megvan? Azt kiválasztottam? Heavy armor, long blade, ja igen, azt kiválasztottam. Legyen akkor még a páncélozottság. Esetleg valami lövészet, hand to hand, akrobatika, az akrobatika az jó. Az akrobatikát beválasztjuk, és akkor még legyen a atlétika. Atlétika, akrobatika, és nagyon jó. És akkor ez, ja, még lehet, oké, don't enchant. Az enchant az jó, hogyha van. Oké, szerintem ez így nagyon jó. Ugye egy leírást is adhatunk róla, az nem érdekes. Gyakorlatilag megalkottuk a saját klasszunkat, ami más, mint a hentes. És elvileg még a csillagjegyünket is kiválasztjuk, és az is befolyásol minket, hogy mi a legjobb. És azt mondom, és tök jó dolgokat ad, ez is egy bizonyos skillt ad, amit tudsz használni általában. Én itt tudjátok mit is szoktam? Itt van warrior, ha jól tudom. Aha. És az attackot növel. Na, hát egy ilyen warrior fogok én izélni. Különben vannak ám olyanok, hogy például a Tower azt tudja olyat csinálni, hogy 50 pontos zárakat ki tud nyitni, meg ezeket tudja érzékelni. Kulcsokat 100 lábtávolságra, meg ilyeneket. De hát Warrior nekem, a Tower az nagyon bejövős. Tiff az mit tud? Shadow. Lower.
Jó, hát a warrior leszünk, egy ilyen tökös karakterek leszünk, oké? Tankok leszünk. Na, most megkaptuk elvileg a papírjainkat. Ja, itt van mindenünk. Jó, és azt hiszem ezeket talán még lehet is állítani, hogy mekkora legyen, nem? Te úgy emlékeztem. Ja, lehet, hogy most csak így kell okoznom, és akkor itt vannak ugye itt van a nevem, a részem, klasszom. Még itt azt hiszem át is lehetne írni. Az erőm az 30, az endurance-om 60, vagy 60, az elég kiemelkedő, és akkor itt vannak a főskillek, itt vannak ezek a skillek, és akkor ezek a, mit tudom én, ezek a többi skill, és rengeteg fajta van. Jó, és itt vannak az ilyen passzív képességek talán, és itt meg az erők. Poisonra, oké. Igen. Meg a spillek, amik még nincsenek egyébként. Jó. És akkor fel kell vennem a papírt, és akkor itt vagyok én. Ég. És akkor megpróbálok most lopni egyet. És akkor jön az őr. Jaj, jaj, jaj. Elnézést, ezt elcsesztem. Elvette tőlem? Elvette tőlem, gyerekek? Elvette tőlem. Gyors le kellett volna dobni a földre. Elnéztem. Na, itt vannak különben a cuccaim. Várjátok, egy kicsit be vagyok keveredve. Igen. És itt vannak a cuccaim, ugye értéke van mindennek, meg súlya. Itt vagyunk mi, és azt hiszem ezt lehet állítani így is. Hát elég csúfog vagyunk. De majd jobb armorban majd jobban fogunk kinézni. Itt van egyébként, hogy milyen súlyúak vagyunk, és itt az armor szintünk 0. És akkor lehet, hogy kategorizálni ugye a dolgokat. Nagyon tuti, és akkor... Oké. És aztán azt is szét lehet húzni, így beszoktam magamnak állítgatni szépen, hogy minden így tök jó legyen, hogy mondjuk itt van ez. Az inventory, és még akkor lesz még egy-két dolog. Még kerül ide, oké. És akkor mehetünk tovább. Ajtónyitás. Ajtó becsukás, és akkor itt már lophatunk. Ezerrel. Annyira jó ez a fókusztávolság, hogy így nézheted a közeli dolgokat. Jaj, nagyon jó az a játék. Na, egyébként nagyon összetett ez a játék. Fú, kastélyt építhetsz, mindent csinálhatsz. Ez mi? Tojás. Mindent lopunk. Az a lényeg. Az elején ellopok mindent. És lesz, mint a volt beeladnom. Igen, a könyveket el lehet olvasni, meg lehet nézni. Ja, és hogyha elolvasod őket, akkor ugye fejlődik bizonyos képességet, ha gondolod. Az kit. Tékol. Tékol. Ez szerintem nem volt régen. Oda nézzetek, milyen jól néz ki. Ez a játék sokkal jobban néz ki, mint eddig. Ték. Ték. És van egy késünk. Megvan van fegyverünk. Tuti. Nézzük, mit lehet még lopni. Aztán, igen. És van elnézést, van kulcsunk, amit a kezünkbe tudjuk adni, valamint ilyen kulcsunk, minek nevezik? Tolvaj kulcsot, azt hiszem találtam egyet az előbb, nem? Mintha az előbb láttam volna, érdekes. Vagy lehet, hogy tévedek? Ez nem volt itt egy tolvajkulcs, gyerekek? Ott a tolvajkulcs. Tudtam, hogy láttam. És akkor megpróbálhatjuk kinyitani ezt a ládát. Inventory. Adjuk a kezébe. Oké. És akkor ugye ez úgy működik, mint egy fegyver. F-fel elővesz. És itt nem tudunk variálni, hogy nyitunk, hanem azt, hogy milyen szintű skillünk van, úgy nyílik. És ez sikerült, és látjátok, hogy kopik ott a fegyver, a durability-je alul a fegyver alatt. Itt a életcsíkom, a magic, meg a staminám. És akkor volt benne 31 darab arany, ami így kezdésnek nem is olyan rossz. Jó van, gyerekek? Az itt. Lopunk mindent tényleg, ugye itt minden használható, utána később le tudsz rakni,
Itt nem tudom, nekem ez a játék, ez sokkal jobban bejött, mint például a Skyrim. Rettenetesen. Aha, itt, ja igen, itt tudunk aludni. Rettenetesen összetett. Vödröket, mindent ellopunk, gyerekek. Sokkal összetettebb például, mint egy Skyrim, és ezt nem túlzásként mondom. Oké? És ezzel a izével, ezzel a patch-el egész jól néz ki. Oké? És akkor itt mondja, hogy itt van egy ilyen hordó, és itt megkapjuk az első varázslatunkat, és akkor tékol, itt meg felveszünk megint mindent, és akkor elvileg most már van egy olyan menünk, jobb gomb, hogy itt a térképünk, látjátok? Itt tényleg minden van, van a World térkép, amit körülbelül szerintem hónapokig tart bejárni. És itt látjátok, itt van még egy rész. Igen. Be van kapcsolva a kiegészítő, be van töltve az is. Jó. És itt vagyunk mi, és van egy ilyen lokál térképünk, ahol tényleg mindent meg tudunk nézni, hogy hol vagyunk pontosan. Minden ilyen tök ilyen részletes. Meg még akkor, most amit kaptunk egy ilyen varázsgyűrűt, ami, vannak itt a varázslataink. Itt látszik, hogy éppen mi aktív rajtunk például, ugye? Például folyamatosan van bekapcsolva ilyen diszkész reszítünk, igen, meg poison reszítünk, meg atakunk növekedve. És akkor van egy gyűrűnk, ami heal-el elvileg 5 pontot. Ez magic item, és ez speedek. Magic item, és akkor ezt most bejelöltük, és ha megfigyelitek, az R-et használom, akkor ezzel tudok magamon gyógyítani, ha akarok majd. Ugye az F a fegyver, ami most eléggé hülyeség, mert izé van a kezembe, ez az árnyító, azt gyorsan átrakok, volt nálam valami kés, vagy valami, nem? Weaponök. Volt nálam egy ilyen. Elvileg ez attól függ, hogy mozogsz, úgy szúr vagy ilyesmi. Meg akkor az R-rel meg tudsz magadon így varázsolni. Nagyon jó. Oké. Menjünk be ide. És itt még kell beszélni a csávóval. És ő adja az első küldetést, a főküldetésnek a dolgait elvileg. És akkor itt kéne beszélni vele. Gyorsan egy végig nyomom. Elvileg mindjárt, igen, a Caius Cosades kell majd keresnünk Balmorában. És végig nyomom, egy-két ilyen infót megkaptunk. Goodbye. És akkor mehetünk tovább, jó. Oké. Igen, a naplómat hogy kezelhetem. Nézzétek, tök jó ez a fókusz, nem? Ez nekem nagyon bejön. A háttérben milyen jó. Ilyen izés, ilyen Doncsó szokta így beállítani a fókuszt. Háttérben nagyon elhomályosul, de meg amúgy meg tökéletes. Na, egész jól néz ki a játék, nem? Srácok, tele mindennel. Páfrányok, meg nád, meg minden. Szerintem fajn. Ugye minden épületbe be lehet menni, és az a nagyon más ebben a játékban, hogy például nincs töltögetés. Azt hiszem lehet, hogy küldetést akar nekünk adni. Jó van, oké, hagyjál békén most. Az a baj, mindenki ilyen izével fog zakladni minket. Mellékküldetésekkel. Jó van, gyerekek. Azt kéne csinálnunk, hogy el kéne adni a cuccokat. Itt van az Emma Bolt. El kéne adni a cuccokat, amíg van nekünk. Az évgyűrűk látszanak hátul, meg ez a homo. Ez nekünk ez a fókusz, ez nagyon bejön egyébként. Na. Egyébként képzeljétek, hogyha drogban nálatok, vagy illegális cuccokon nem állnak szóba veletek a boltosok. Egyébként ugye mindenkit meg lehet ölni, csak ugye mindennek van hátránya. Ja, jó, oké. Mondom, hova kell kattolni. Na, óval is, akkor adjunk el mindent. Oké. Eladok mindent egyelőre, mert tényleg inkább valami armort, vagy valamit tudjak szerezni magamnak. Szappan, tojás.
Mennyi az összes pénze, ugye van a kereskedőnek egy összes pénze, itt az mi aranyunk, a Seller Gold, és akkor itt van, és igen, jó. Aha, várjatok, én úgy emlékeztem, hogy lehet alkudni. Igen, lehet alkudni, elnézést, ezt nem csináltam meg, mindjárt még megpróbálkozok még egyszer vele. Ezt nem adom el, viszont ezeket a pacatokat mindent. Minden, mert tányérok meg ilyen hülyeségeket összeloptam. Vödör. Zír egyáltalán valamit? 2 aranyat, de csak kevesebbet ad. Ugye a personality-n múlik, hogy mennyit adnak neked, meg azt nem tudom, hogy van-e trade, ezt nem akartam eladni. Egyébként nem adod el egyből, hanem ide bekerül. Azon múlik, hogy mennyit pénzt adnak neked, és akkor így lehet alkudni, hogy mondjuk felnyomod egy ilyen 160-ra, és offer, és akkor visszautasítja. És akkor ennyit meg például bevett, és ugye fel lehet nyomni, itt van hogy mennyire kedvel minket, ezt fel tudod nyomni esetleg bizonyos dolgokkal. Na, csak azzal most nem akartam foglalkozni. Bata. Nézzük meg, milyen fegyverei vannak például. Nekünk valami nagyon szar fegyverünk van. Ezt az Iron Blade-et lehet, hogy el is kéne adnom, és akkor mennyi pénzünk van nekünk? 312. Esetleg tudunk venni azon valami értelmes fegyót. Nézzük meg, melyiknek itt vannak ugye a sebzések, hogy mennyi sebzése van, 3-3 ütés, attól függ szúrás, meg attól függ, hogy vágás, ütés, meg szúrás, hogy milyen sebzést generál. Egyébként úgy működik, hogy be lehet állítani, hogy mindenképp a legjobb ütésfajtával, vagy szúrásfajtával, tehát ami a legjobban sebző módon fogja használni a karakterünk. Na nézzük! Ugye itt például ki van írva, hogy egykezes vagy kétkezes. Nézzük meg, mi sebez legnagyobbat például. Ez kétkezes, ez jó nagyot sebez, mint az állat. Ez is. Ez egykezes. Az egykezesnél azért jó, mert tudsz magaddal vinni shieldet. Úgyhogy én szoktam szeretni az egykezes fegyvereket. Iron Dodger. Nem kell Dodger, hanem valami egykezes kard kéne. Itt láttam, ez mi? Iron's rövid kard. 16. Ez is Iron's... ez egész kellemes. Mennyibe kerül? 24-be csak. Silver rövid kard. Egyébként szándékosan nem kapcsoltam ki a játéknak a zenét, nem tudom mennyire halljátok, lehet, hogy copyrightos lesz, de nem érdekel. Nem fogok beállítani rajta reklámot meg semmit, inkább élvezétek a zenéket. Hát ezek mind ilyen jó szarok egyébként, úgyhogy lehet, hogy veszek egy ilyet, meg akkor nézzünk valami értelmes gúnyát magunknak, ezeket meg adjuk el a francba. Szörnyen nézzünk ki bennük. Steel Armort is már tudnánk venni, gyerekek, az nagyon jó. 150-be kerül. 208-nál tartunk, és 312 aranyunk van. Valami gatya is jó lenne. Mondjuk az Ironok azok olcsóbbak, lehet, hogy veszek Iron. Egy full Iron setet veszünk. És van balke, az jobb kéz, ugye. Chain sisak, Iron sisak. Ez mennyi összesen 231. Steel. Gatyát minden vettünk? Csizmát nem vettünk, ugye? Valami csizma kéne nekünk. Hát de hol van csizma? Nincs csizmánk. Kitin. Nem látok csizmát, csak ilyen szarfajtát. Ugye itt látni egyébként ezeknél, hogy mennyi a kondíciója, mennyi az ára, mennyi a súlya, meg mennyi a védelme, például ennek 0. Ennek 1, akkor vegyünk egy ilyet. Ez még így jó lesz. És akkor van válvédő, jobb és bal. Ez meg ahogy látom, megint csak steel van. És ez rohadtul nem fog kijönni. 302. Majd egy picit megpróbálunk alkudni. Oké. Levisszük mondjuk egy 240-re, szerintetek?
Ó, elfogadta gyerekek, nagyon jó, és feljebb is ment a izénk a kereskedési skillünk, és nagyon tuti. Na nézzük meg, öltözzünk fel gyerekek most már akkor. Goodbye van. Jaj de jó, jaj de jó. Imádom. Ugye ilyenkor így szépen rátpakolod. Hát ez a kitűn csizma az nagyon nem illik hozzá. Hát meg ezek ilyen rozsdás vasgatyú cuccok. Sajnos ezek ilyen nagyon szar, komolyan, ezek nagyon gagyi akármik, ruházat, de hát egyelőre ebből próbálunk meg gazdálkodni. Van még 68 aranyunk, megnézem, nem tudok egy pajzsot venni esetleg. Meg tudjátok, mit szeretek ebben a játékban? Hogy lehet felső ruházatot használni, hogy itt tudom, felveszel egy jármat, és arra egy köpenyt esetleg, ami jól néz ki. Na. Nézzük akkor a pajzsokat. Pajzsok. Egy darab Iron Shield van 34 hát akkor azt meg is tudjuk venni. Oké. Okay. Kicsit vigyük lejjebb az árat. 12 nem adja oda. És ha nagyon sokat alkudsz, akkor néha azt hiszem, hogy szokta azt csinálni. Ujjjjjj. Hogy lejjebb ment, látjátok? Lejjebb ment a izét. A kapcsolatod vele. Egyébként lehet fizetni, meg lehet mindenféle dolgot csinálni vele, szóval itt van azt hiszem, hogy ugye itt olyan felidegesíted, adsz neki pénzt, ilyesmi, és valakiknek mindenkire más, hogy hat minden. Például lehet, hogy őrá mit tudom én, a lefizetés nem hat. Hiába adsz neki pénzt, akkor inkább idegesebb lesz. Egyébként lehet lopni, ha akarsz. Ó, hát ez, itt valami nem stimmel egyébként, úgy látom valami, mint... Ja, várjátok, ez nem mágikus volt az egyik cuccok? Ez a valami vagy valami, nem? Nem. Nem tudom, valami grafikai bug lehet. Mindig belekeveredek, hogy jobb gomba. Azt nézem, hogy kicsit furcsák vagyunk. De vegyük elő fegyvert. Ja, és a pajzs még nincs nálunk. Ezt mindjárt felrakom akkor. Oké. Okay. Mindig összekeverem a dolgokat. Jó. Mindig belekeveredek a billentyűkbe egyelőre. Na, nézzük körül akkor. Hát akkor van egy izénk. Van egy ilyenünk. Nem tudom, a blokkolás az hogy van. Az automatál? Már nem, annyira nem emlékszem rá. Jó van, hát menjünk egy kicsit körülnézni. Szevasz haver, nem veszek fel questet, menj innen az utamból. Hanem nézelődjünk egy kicsit. Hogy mennyit változott. Jól néz ki ez a játék, na. Hát ilyen az életben nem volt Morrowindbe. És valószínűleg egy küldetést akar adni. Ez mi az a... Ja, gomba, lehet szedni ugye itt is mindent. Valahol volt egy barlang régebben. Ja, és az az ugrás. Van már hangok, gyerekek. Itt van egy barlang. Itt is lehet szedni virág. Jó van. Ugye ezeket a növényeket el is lehet adni, nem biztos, hogy neked kell alkimiához. El is adhatod. Mindent lehet szedni, gyerekek, nagyon brutál. Nagyon jó, nézzük be ide egyet. Oké. Okay. Aha, azt akartam mondani, hogy valószínűleg ránk támadnak. Mi volt ez a nyikorgás? Vagy jaj, az a nyár úristen! Aha, ott a HP-ja fönt az enyém fölött, ezt nem is láttam, hogy eddig van. Aha, kulcs, pénz, fegyver, trikol. Ó. Meg ugye ilyenkor tudunk egy olyat csinálni, hogy gyógyítani magunkat ezzel a gyűrűvel. Vissza, és akkor ilyenkor ugye tudunk körülnézni. El tudunk gyakorlatilag fújtató. Mindent el tudunk lopni, vödör. És valószínűleg ennek a kulcsa volt. Van ilyen föld alatti üreg.
És ha jól emlékszem, itt vannak a rabszolgák. Go free. Kiszabadítunk rabszolgákat. Erre lehet, hogy volt egy küldetés, csak igen, nem vettük össze. És egyébként nézzétek be, iktatja a nevünket a játék. Azt a anyád, úristen itt! Az lesebzett minket, gyerekek. Az nagyon lesebzett minket. Nem sikerült kinyírni magunkat, és ezzel nem nagyon fogunk semmire menni. Aha. Kifogyott semmi varázscuccunk nincs, ami HP-t töltene. Jó van, gyerekek. Ez kezd keményedni. Ha tudjátok mit, el is búcsúzom, és akkor a következő részben várlak benneteket, írjatok, hogy szerintetek ez mennyire bejövős nektek. Nekem különben nagyon bejövős, szerintem a legjobb Elder Scrolls rész, ami készült eddig. Na, köszi, hogy itt voltatok, remélem tényleg tetszett, sziasztok!